Sziasztok! A mai videóban újdonságokat fogok letesztelni. Ugye mutattam nektek ilyen kis rövid videóban, hogy vásároltam Yves termékeket, azt nem így kell kimondani. Illetve vettem néhány Catrice-es terméket, amik részben újdonságok számomra, részben nem. Ennek az volt az oka, hogy szeretnék majd egy teljes videót a Catrice-es termékeknek szentelni, és minket velük elkészíteni, mert nekem amúgy a Catrice az egyik kedvenc drogériás márkám. Ami konkrétan smink termék, az Yves Rochernek a matt alapozója, illetve vettem még egy ilyen vaníliás ajakbalzsamot. Az ajakbalzsamot már próbáltam, és az nagyon jó. Nagyon ilyen visszafogott vaníliás illata van. Nekem nagyon szépen behidratálta az ajkamat, úgyhogy egyébként nekem ez jobban bevált, mint mondjuk a Carmex-nek a kis tégelyes ajakbalzsama. Bár én nem használok minden nap ajakbalzsamot, mert azt ugye annyira nem szerettem. És arra gondoltam, hogy úgy fogom kipróbálni ezt az alapozót, hogy az egyik oldalra esettel fogom felvinni, a másikra pedig szivacsal. Egyébként az van ráírva, hogy matt finise van, pórus redukáló hatása, tehát ilyen pórus minimalizáló, elméletileg 6 órán keresztül kell tartania, és gyakorlatilag ennyi. Jó, nézzük akkor. Egy nagyon picit múltkor már ide felkentem, csak hogy csekkoljam, hogy egyáltalán jó árnyalatot vettem el, és akkor én úgy láttam, hogy jó lesz, viszont természetes fénynél néztem meg, és szerintem ez nekem még sötét lesz. Ez inkább majd a nyári színem. Ilyen nagyon krémes állaga van. Az biztos, hogy nagy fedése nincsen, nagyon max közepes fedése van. Hát itt a kézfejemen is látszik, hogy ez azért nekem picit sötétke lesz. Van egy ilyen nagyon enyhe, hát nem is tudom, ilyen, talán mint hogyha ilyen gyógynövényre emlékeztető. Nem, és jó lesz. Jó lesz az árnyalata, basszus. Ezt jól eltaláltam. Most itt már rávittem egy pattanásra, hát nagyon nem tünteti el őket. De akkor jól sikerült legalább a színt kiválasztanom, ahogy elnézem. Valahogy így az arcomra kenve egyébként világosabbnak néz ki a szín, mint így a kezemre kikenve. Hát remélem nem is fog ilyen narancssárgásra oxidálódni. A pirosságot azt eltüntette egész jól az arcomról. A pattanásokkal, hegekkel hát nem igazán tud megküzdeni. Most el ne felejtsem menet közben, hogy ez lesz az ecsetes oldal, és akkor a másikra meg majd megnézzük, hogy szivacsal mi a különbség, vagy hogy van-e. Ez most így egy réteg, de én azért kíváncsi vagyok arra is, hogy lehet-e esetleg így rétegezni. Aha, így, hogy még egy réteget felvittem, így azért már egész jól elfette. Tehát nagyon, látjátok, itt nagyon-nagyon minimálisan látszanak a pattanások. Mi megnézem közelebbről is, hogy mi a szitu.
Tényleg van egyébként egy ilyen pórus minimalizáló hatása, tehát itt elég jól eltűnt. Nem látjátok annyira a kamerában, én igen a tükörben, mert nekem eléggé nagy és tág pórusaim vannak. Szép lett egyébként a végeredmény, és megszáradt teljesen. Tehát van egy ilyen kicsit ilyen puderes finise. Na nézzük akkor, hogy mi történik, ha szivacsal viszem fel, mert ide készítettem a szivacskámat. Így azért sokkal természetesebb lesz a sztori, de itt is már látom, hogy szépen eltüntette a pórusokat. Hát most jó aromatja állapotban van itt az állam. Elég sok olyan dolgot bekajáltam, amit nem kellett volna. Azért látom, hogy talán egy nagyon pincurkát, azért sötét ez a szín, de nem vészes. Tehát szerintem még egyszer-kétszer kimegyek a napra, és akkor teljesen jó lesz. Hát közepesnél semmiképpen nem mondanám erősebbre a fedését. Hát az arcpirossággal még egész jól megbirkózott. Hát itt valamennyire azért eltüntette a hegeket, de nem 100%-osan, tehát korrektor mindenképpen kell. Egyébként nekem ez így pozitív csalódás, mert nem gondoltam volna, hogy egyáltalán bármennyire jó lesz, sőt azt hittem, hogy még matra sem fog száradni, mert ahogy kikentem a terméket, egy ilyen nagyon krémes, sűrűnek éreztem, és azt hittem, hogy így teljesen el fogja nehezíteni a bőrömet, pedig nem. Úgyhogy nem rossz, viszont hát elég sokat kellett azért így kinyomni az arcomra, vagy így a kézfejemre, hogy felvigyem. Ami jó tényleg, hogy tök jól lehet rétegezni, kicsit lehozom ide a nyakamra, hogy ne legyen színkülönbség. Hát ilyen pattanásos időszakban azért nem a legjobb, de nagyon szépen, tényleg van egy ilyen kis blur effektje, és nagyon szépen eltüntette a pórusaimat, meg mindent, úgyhogy szép a végeredmény. Arra kíváncsi leszek, hogy mennyire lesz majd tartós, mennyire fog majd így napközben lekopni. Az Yves Rochernek a termékei arról híresek, hogy nincsenek benne kemikáliák, tehát természetes alapanyagokból készülnek. Amit még vásároltam, az a Catrice Camouflage korrektorából egy világosabb. Én most megvettem a 005-ös Light Natural árnyalatot, mert itthon a 10-es porcelán volt, és a porcelán az nekem gyakorlatilag a saját bőrszínem. Viszont mostanában felfedeztem, hogy ez a termék baromira szépen eltünteti a pattanásokat. És én azt szoktam csinálni, hogy így felpöttyintem a bőrhibára, majd most van jó sok. És azt szoktam csinálni, hogy addig befejezem vagy a szemsminkem, szemöldököm, és hagyom megszáradni egy picit. És amikor már egy picit megszáradt, utána vagy ujjal, ujjbeggyel, vagy egy ecsettel elpöttyintem. Most kicsit bekorrektorozom a szemem alját. Remélem ez még nem lesz túl világos, mert általában nekem nagyon sok termékkel ez a problémám, hogy vagy túl világos, vagy túl sötét, de valahogy nem az én bőrtónusom. És ezért is van az, hogy például alapozóból, meg korrektorból, hogyha megvan a tökéletes árnyalat, tökéletes termék, akkor így nem nagyon szoktam
változtatgatni. Nyilván most van sötétebb is ebből, meg világosabb is, szóval aha, ez meg világos nagyon. Jó, mindegy. Hát beállt ilyé. Rakunk egy picit a szemhéjamra is, mert tényleg brutál pandamaci vagyok most. És minket nem látjátok, ez meg túl világos. Szóval, ja. Jó, mondjuk mivel van az egyel sötétebből, akár tudnám keverni is. Igazság, hogy a hétköznapokon, tényleg amikor így nem akarok nagy sminket, csak azért kicsit kompatibilisebben szeretnék kinézni, akkor én így nem szeretek ezzel foglalkozni, hogy akkor most kevergessem itt a színeket, hanem így pikpak valamit magamra dobok, és irány-surány útnak indulok. Tehát ja, valószínűleg nekem itt a kettő közötti árnyalat kéne. Szerintem határozottan a Catrice az egyik kedvenc drogériás márkám, mert én azt vettem észre, hogy minőségben, nem mindegyik termékük, de hogy így minőségben nagyon-nagyon sok termékük tényleg vetekszik akár a professzionális termékeknek a minőségével. Talán annyival másabb, hogy a drogériás termékeknél azért mondjuk is színválasztékban nincs akkora nagy választék, mint mondjuk ha bemegy az ember egy Megbe vagy Inglotba vagy bármelyik ilyen helyre. Na azért megmutatom nektek, hogy mi a különbség. Csak tiszta alapozós vagyok, de itt, tehát ő ilyen, ő ugye az én bőr színem, a 010-es, és akkor a 005-ös ehhez képest, hol van, itt van, ennyivel világosabb. Tehát miért nem lehet a kettő közébe rakni egy árnyalatot? Tehát ez szerintem nagyon nagy árnyalat különbség. Most oké, vegyék kettőt és kever, de hogy így nem tudom, amikor így rohanok hétköznap, akkor én ezt így nem akarom keverni, hanem csak feldobok valamit és megyek. De nem? Vagy ez csak nekem probléma? Lehet, hogy én vagyok csak ilyen lusta. Aztán amit még megvásároltam, ezt lényegében újra vettem, a szemöldök ceruzájukat, én nagyon-nagyon szeretem. És tényleg nagyon tartós, és nagyon precíz, szép szemöldököt lehet vele készíteni. Ezzel is 3 tonna ragasztó, biztos, ami biztos. Mondjuk, ja, inkább legyen leragasztva, és ne tudjanak bele malackodni az emberek. Csak mindig szívok vele, hogy egyáltalán hogy nyissam ki a termékeket, mert ezt is úgy leragasztották, hogy egyszerűen nem lehet látni, hogy hol van a ragasztás rajta. Tehát a Catrice-nek a Slimmatic Ultra Precíz szemöldök ceruzája, ugye ilyen 2 végű, tehát itt van egy ilyen kis szemöldök keffe. Egyébként nekem ezt a terméket egy sminkes ajánlotta konkrétan, mert tényleg szuper termék. Ugye ő ilyen nagyon precíz, remélem jó árnyalatot vettem, mert én a 05-ös Chocolate árnyalatot vásároltam meg, és nem nagyon emlékeztem. Szerintem nekem az Ash Brown volt, ami ment, vagy így illett a hajszínemhez, hát meglátjuk. Most így első ránézésre jó lesz. Így olcsó termék, nagyon tartós termék, szóval ezt tudom nektek bátran ajánlani. Drogériákban már nagyon sok ilyen szemöldök termék van, viszont szerintem azért egy terméknek az ára is fontos.
és én kifejezetten szeretem azokat a drogériás termékeket, amik olcsók és jók, mert nyilván mondjuk már nem járok be napi szinten munkahelyre, de amikor ugye naponta bejártam mondjuk az irodába, hát nyilván én is naponta sminkeltem magam, tehát azért valami kis sminket feldobtam, és nem azért, mert nyilván vannak drága termékeim is, de hogyha nem muszáj, akkor nem akarok én sem, jó erős lett, nem akarok én sem ilyen nagyon sok pénzt elkölteni, tehát nem tartom reálisnak, hogy mondjuk 20 000 forintos alapozó, hát ez nekem lehet kicsikét südi. Ez az árnyala. Lehet, hogy a 0,5-ös az ja, igen, tehát hogy ez egy nagyon meleg barna, nekem akkor az ash brown kell ebből. De jó, mindegy, ettől függetlenül, hogy szar árnyalatot sikerült vennem. Ez is úgy le volt fosztva egyébként, hogy őrület. Úgyhogy örülök, hogy egyáltalán tudtam valami szemöldök terméket venni. Most pont abban a szituban vagyok, hogy volt egy csomó szemöldök termékem itthon, és úgy voltam vele, hogy jó, akkor ezeket el kell használni. A kis ceruzákat, meg mit tudom én, és hát beleestem abba a hibába, hogy itt gyakorlatilag egyszerre fogyott el gyakorlatilag az összes. Úgyhogy aztán igazándiból még 2 termék jött velem. Rengeteget hallottam, láttam TikTokon a Catrice-nek a szájkontúr ceruzáit, hogy mennyire jók, mennyire tartósak. Úgyhogy hát úgy gondoltam, hogy kipróbálom, illetve megvettem ezt a kis krémes palettát. Megmondom őszintén, ezt kifejezetten videóhoz vásároltam, mert annyira maga a termék nem hoz lázba. Ettől függetlenül nyilván kíváncsi vagyok, de így nem biztos, hogy megvenném magamtól. Egyébként a Melted Sun bronzosítót akartam volna megvenni, de nálunk már egyszerűen hónapok óta egyáltalán nem kapható. Ugye ebben van kontúrbronzosító, highlighter és pirosító szín, mindegyik krémes. Annyira nem szoktak jó élményeim lenni az ilyen drogériás krémes termékekkel, pláne nem az ilyen palettába pakoltakkal, de mint mondtam, akarok csinálni egy ilyen teljes arcos Catrice-es videót, úgyhogy meg azért most is kipróbálgatjuk kicsit a termékeket, mert így rájöttem, hogy elég sok Catrice-es smink termékem van. Igazándiból amit nem tudtam beszerezni, az a Catrice-nek a szemhéj alapja, vagy szemhéj bázis, azt nálunk egyáltalán nem árulták. Illetve ugye ez a Melted Sun krém bronzosító, és azt hiszem gyakorlatilag ennyi, mert minden más. Hú, ez világosabb viszont, mint amire én gondoltam. Én jobban szeretem a sötétebb barna. Na, letörlöm, várjatok a kezemet. Egyébként nem oxidálódott, tehát maradt ugyanaz a szín. Úgyhogy ez egész jó. Ezt most csak a kezemmel mutatom meg, majd a végén fogom felvinni. Hú, ez nagyon krémes. Ez nagyon-nagyon krémes. Hát igen, ez lehet, hogy nekem egy picit világosabb lesz, de hogy megnézem, hát ha lesz még. Illetve nekem ezekkel a csavaros termékekkel annyira nem vagyok jó barátság. Egyébként van egy ilyen kis hegyezős a végében, hogy ki tudjátok hegyezni. Annyira nem szeretem ezeket a csavaros termékeket, nekem valahogy ez a hagyományos, hegyezgetős ceruza
ami bejött. Na jó, csináljunk akkor egy szemsminket, és akkor majd mutatom a többi terméket. Arra gondoltam, hogy van nekem egy MAC palettám, amit nagyon-nagyon ritkán és nagyon keveset használok. Ez a MAC Art Library Nude modellje. Nem tudom, valahogy mindig ilyen vegyes érzéseim vannak a palettával, amikor így másokat sminkeltem, akkor egyébként nem volt vele problémám, meg szerintem, jó tudom, ezt már nem értékesítik ezt a palettát, de ezt most nézzétek el, hasonlókat biztos árulnak. Ha megnézitek, akkor ebben inkább hűvösebb árnyalatok vannak, illetve neutrális árnyalatok. Valószínűleg egyébként ezért is nem annyira szeretem, pláne nem magamon. Egyébként másokat sminkelni nem volt rossz maga a paletta, viszont amikor magamat sminkelem, akkor mindig az érzésem, hogy nehéz eldolgozni vele a színeket, és így annyira nem jött be. Ezzel mondom, hogy van amikor szeretem, van amikor nem. Volt olyan, akit ezzel sminkeltem, és tök szépen pikpak meg tudtam vele csinálni a sminkjét, de magamon nem annyira vált be. Azért feldobok egy kis személybázist, és most valami nagyon egyszerű nude sminket fogok készíteni, semmi extra. Most azon van a hangsúly, hogy kicsit így kipróbáljam a termékeket. Nekem most egyik barátnőm mondta, hogy miért nem indítok TikTokon egy sorozatot az itteni életről, kultúráról, stb. Mert annól ő meg Irakban élt, és ő arról csinált, és hogy az így szerinte érdekes lenne, és nagyon elgondolkodtam rajta, csak a TikTok az egy ilyen érdekes gyűjtőhely vagy platform. Úgyhogy nem vagyok benne biztos, hogy annyira jó ötlet, úgyhogy még gondolkodom. Még gondolkodom, hogy felviszek egy ilyen világosabb barna árnyalatot ide a mélyítőbe. Kicsit ilyen körkörös mozdulatokkal, mert igazából csak egy ilyen árnyékot szeretnék ide képezni. Amit szoktam látni, hogy elrontanak nagyon sokan, hogy nagyon rányomjátok az ecsetet ilyenkor, és akkor van az, hogy ilyen furcsán foltos lesz, meg nem fog szépen kinézni. Tényleg, mintha ilyen kis hímes tojást simogatnátok, vagy porolgatnátok le, úgy kell. Ezért egyébként TikTokon sokkal több a követőm, és nagyobb a nézettsége is a videóimnak, viszont valahogy így az emberek összetétele is más, és ezért is szoktam úgymond vigyázni a TikTokos jelenlétemmel, mert azt vettem észre, hogy azért itt egy sokkal jobb közösség jött össze, és lehet, hogy kevesebben vagyunk, de az a kemény mag, aki mindig jön, mindig kommentel, mindig nézi a videókat, és nem azért jön, hogy kötekedjen, vagy megpróbáljon másokat bántani, vagy bármi ilyesmi. Most nem akarom ilyen hosszúra, mert elég sok hosszú videót töltöttem fel mostanában, de azért csak sikerült már most is, már most fél óránál tartunk, és nem tudom, hogy mennyit fogok tudni ebből kivágni. Egyébként, amit hiányolok ennél a palettánál, az az, hogy nincs benne egy normálisabb barna szín, mert ez nagyon sötét, tehát ha még lenne egy ilyen kettő közti barna szín, az tök jó lenne.
Mondjuk ezt ide. Ez nagyon ilyen érdekes. Ez nagyon érdekes lila, vagy nem is tudom. Csak hogy így kihangsúlyozzam egy picit a pilláimat, mert ma kifejezetten ilyen lightos sminket szeretnék. Ó, van fekete ketriszes ceruzám. Nem is emlékeztem rá. Akkor ez is van, mert ezen pont gondolkodtam, hogy vegyek-e majd a sminkhez. Bele satírozni a sminkbe. Eddig meg is volnék, azért a szemöldök csontomat egy nagyon picit le fogom fixálni. De most egy golden rózos, hát ez ilyen fényes puder highlighter, igazándiból highlighternek szerintem nagyon gyenge. Viszont amire én nagyon szeretem használni, hogy ahol nem került szemhéjpuder a szememre, ott is szépen lefixálom. Nagyon, nagyon finom, fényes hatása van, és akkor csak így ilyen kis kellemes lesz tőle az egész. Megszvatcsolom nektek. Hát így nagyon fényes, tehát én nagyon attól félek, hogy ez nagyon ilyen zsíros. Ja, hogy ez le van ragasztva, jó, tehát oké. Szerintem nekem ez lesz majd a bronzosító színem. De lehet, hogy nincs is benne kontúrszín, mert ahogy elnézem, ez... Hát igen, tehát ez eléggé ilyen krémes állaga van. Az a nem jóféle krémes állaga, amit annyira nem szokásom szeresni. Általában nekem ezek a drogériás ilyen arcformázó paletták, ami így krémes, nem annyira. Nem nagyon emlékszem olyanra, ami bevált volna úgy igazán. Az Essence-nek is volt egy időben egy ilyen nagy palettája. A Revolution-os egyébként nem annyira volt rossz, azt úgy egészen szerettem. Na hát ilyen közelről így egyébként nem rossz. Hát a világos is, egyébként nem ilyen narancsárgás, valamiért a kamerában így narancsárgásabbnak tűnik, de élőben nem az. Valószínűleg szar fény van nálam beállítva, ami nem túl előnyös. Egyébként szépen el lehet dolgozni, szóval eddig szerintem teljesen okés maga a termék. Nyilván ezeket minden esetben valamivel fixálni kell, tehát minimum egy transzparens púderrel, vagy valami pirosítót, bronzosítót rá kell dobni, hogy ott maradjon. Szépen el lehet dolgozni, nem foltos, tehát hogy én egy kicsit sokat dobtam fel így elsőre. Nem nyeri el a szivacs sem, nagyon szépen el lehet így a szivacsal is dolgozgatni, hogyha valaki szivacsos típus. Ez egy jó, ez szerintem jó termék lesz. Jó, baromi vastag, úgyhogy megpróbálom ezzel a mini hegyezővel kicsit az élét hegyesebbre varázsolni.
Aha, egyébként jól működik, szépen ki tudtam hegyezni vele, úgyhogy na, hát ez legalább hasznos. Túlságosan hasonló, mint a saját Ajaxinem. Mindegy, gyorsan befejezem a sminkemet, és akkor jövök. Ez lenne a készminkem, nem tudom miért, de az utolsó része a videónak eltűnt, úgyhogy csak így tudom nektek megmutatni, hogy mit alkottam. Na halihó, bejelentkezem újból, mert valami csoda dolog történt, és eltűnt a videónak az utolsó része, lehet, hogy voltam olyan béna, és nem vettem fel, vagy nem tudom. Most vágom éppen a videót, mert hamarosan fel akarom tölteni, úgyhogy most vettem észre, viszont azóta már eltelt egy pár óra, és most már túl vagyok így a vacsorán is, most csak kicsit ilyen, mondhatni vlog jelleggel bejelentkeztem, mert szerettem volna normálisan elköszönni tőletek. Egyébként nagyon szép bőrképet kaptam az alapozótól. Egy-két helyen így látni, hogy egy nagyon picit fénylik, viszont ugyanúgy szépek a pórusokon, tehát van egy ilyen jó kis blur effektje. Nem feltétlenül a legolcsóbb termék, amit valaha vettem, tehát azért az Yves Rocher-nek elég drága. Szerintem egy picit magasabb árkategóriát képeznek a termékei, viszont ugye 99%-ban természetes alapanyagokból készülnek, szóval nyilván ezek a termékek sokkal jobbak a bőrünknek, mint amiket mondjuk a drogériában meg lehet kapni, de ha meg azt nézem, hogy mennyire pénztárcabarát, akkor a drogériákban sokkal költséghatékonyabb termékeket, meg jobbakat is azért lehet kapni. Nekem amúgy tetszik, most nyilván nem egy egész napot volt rajtam, hanem csak egy pár órát, de így abszolút pozitív a véleményem. Így gyakorlatilag az egész sminkről, mint láthatjátok, a szemöldököm is bírja. Ez tényleg egy nagyon jó szemöldök termék, úgyhogy ezt bátran tudom nektek ajánlani. Na mindegy, ennyi lettem volna. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok velem, és ne felejtsd el, hogyha nem vagy még feliratkozva a csatornára, akkor kövess be, és csatlakozz a kis csapatomhoz. Kövess be, ja nem, az TikTokon van, szóval iratkozz fel a csatornámra, és legyen csodaszép hétvégétek. Ja, bocsánat, a ruhaszárító ott van hátul a képbe, én még itt ugrálok. Na mindegy, sziasztok!